hogy Szingapúrban csinálta? Igen. Hát, így a betonfalas pályák specialistája? And Lewis, we are working out what is best for strategy. Igen, Hamilton azt kérdezte, hogy készülnek-e az első vezető. Szájcserére! Jézus Mária Webber! Azt a mindenét! Jól van! Ügyes! Na ez a baja a túl nagy mezőnynek. Hátulról féktávon telibe kapta. Azt a mindenit. Szerintem elment a fékje. Kovalainen nagyon csúnyán. Azt a mindenét! Jézus Mária. Na ez nagyon komoly. Átfordult hatalmas tempónál, szerintem fék problémája volt, legalábbis első érzésre. Hát vagy csak nem értették meg egymást Kovalainennel. Fú. Most jön a safety car. Hát nem tudom, hogy ki értett mit, de a jóisten ma odafigyelt Mark Webberre. Atya úristen. Ugyanilyen baleset Nagyon van. nagy tempónál fordult át, mondjuk a bukókeret az védi ilyenkor értelemszerűen a fejreesésnél, de a tempó az nagyon nagy volt, és én attól féltem, hogy még a becsapódásnál is túl nagy a tempója. Hála annak a bukótérnek és a vastag gumifalnak, az abroncsokból épített falnak, az megfogta, és már akkor nem volt akkora a sebesség, hogy belső sérüléseket szenvedjen. Ez nagyon meleg volt, rég láthatóan nagyon meleg. Pont ilyen de baleset volt. lassítás nélkül, na nézzük csak. Ott van. Nem, ez nem fék volt, Laci. Ez nem volt fék. Odanéz, eltalálta még a felső táblát is. És én ettől féltem, nézd meg, mert még itt is nagyon komoly a tempó, de hát itt már áll a féken, csak hát mit lassít? Hála a jó Istennek, hogy ennél a nagy bukótérnél volt, nem egyszerűen azt várta, hogy jobban kimozdul, és egyszerűen nem is fékezett. Nem értette, hogy merre megy Nem Kovalainen. értette. Nem, sőt azt hitte, hogy drasztikusabban húz ki előre Igen. Kovalainen. Pont ilyen bukás volt a GP2-ben most délelőtt. Oda részt. És be is lassult Kovalainen, még lehet, hogy el is emeltek. Jézusom. Fejjel lefelé. Hát fejjel lefelé, de a bukókeret megvédte, hála jó Istennek. Ez nagyon meleg volt, Vettel is jön. Ez nagyon. Soha többet ne akart a safety car, Gyula. Hú, de rosszkor mondta. Pont az ő szempontjukból mondtam, Rosberg és Webber szempontjából. De hát... Hamilton. Itt van Mark Webber, a jó Istennek. Fú, de nagyot taknyolt. Ez nagyon nagyot. Alonso, Massa. Egyszerre jött a két Ferrari, szerintem Massának várnia kellett. Hát... Ez a legveszélyesebb típusú baleset, amikor... Igen, a ráfutás. Ez ugyanis ez annyit jelent, hogy abban a pillanatban földobja az autót. Most a safety car-t a mezőny végének meg kell előznie, hogy fölálljon újra a valóságos sorrend. És várja a vezető autót, amelyik nem tudom melyik lesz, mert itt most nagy keveredés volt. Igen. A kiállásnál. Például Schumacher nem volt kint a boxban. Mihály Schumacher vezet. Valószínűleg Mihály Schumacher vezeti a versenyt. És most jöhet be az Schumacher esetében, hogy kemény keverékkel rajtolt, és még jó sokáig kint tud maradni. Igen. Lehet, hogy utolsó pár előre fust játszunk, Gyula. Hát, itt van Schumacher. Nem, Vettel vezet, Schumacher csak a harmadik. Vettel vissza tudott jönni Schumacher elé. Igen. Még. Volt annyi előnye. Igen, Vettel, Hamilton, Schumacher. Mert Vettel viszont nagyon jó pozícióban volt a safety car pillanatában, és azonnal kihívták. Igen. Itt van Schumacher. Bejön. És be is jön Schumacher. Na ezt nem értem.
Mert szerintem a kemény keverékkel még jó sokáig kint tudott volna lenni. 57 körös a verseny. Behívták. Érted, Gyuszi? Hát, féltek, hogy sokat veszítenek akkor utána, hogyha már ugye a többiek már nem fognak kijönni. Viszont itt Schumachernek meg végig kell mennie a szuperládgyal. Most nem mehet ki, mert jön a mezőny. Így szépen vissza fog állni a legvégére. Na, ezt elbénázták. Ezt igen, ezt nem tudom, hogy ez most... De ezt nagyon csúnyán elbénázták. És Igen. most kapta a zöldet. Igen, ez nem volt jó döntés talán. Így. Hát ez kifejezetten borzalmas döntés volt. Hát igen, a harmadik helyről, hogyha folytatja... Hát miért hozzák ki? Akkor mehetett Nézd volna. meg, itt most Ross Brown, a nagy taktikus ott ül, és mindenki neki magyaráz, ezt és elrontották. rázza a fejét. Frankon mondom, 30 kör volt még ezekben a gumikban. Nem tudom, most azt számolták, hogy talán még a mezőny előtt visszajön a pályára, és akkor nem kell megállni a box utca végén, de ezt pont elszámolták. Pont elszámolták. Ez bukta. Hát ezzel minden bukott. Ezzel minden bukott. Pályát takarítják. Apám a felső táblát leütötte, nézd meg. Hát még ki is repülhetett volna a pályáról. Itt a kerítések fölött, azt Hát és képzeld el. ez meg az egyik legtempósabb egyenese a pályának, mert az a hosszú ívelt jobbos, az nem kanyar nekik, hanem az egyenes egész esnek be a féktávig. Azt a mindenit. Én szerintem Kovalainen még egy picit, amikor meglátta Webbert, félrehúzódott, és még el is emelte a gázról a lábát. Ez a baj. Nézd meg. Valószínűleg. Nézd meg. Tiff. Itt. Kihúzódik. És ott. Hát igen, mert Fékezett már nem tudott hova menekülni. Már fékezett. Már fékezett. Webber meg fék nélkül. Igen. Itt hirtelen lassul a Lotus, nézd meg. Ez még jó. Most balra, és most. Bum. Belelépett a fékbe, Gyusz. Bele. Belelépett a fékbe. Kovalainen belelépett. Igen. Na már érkezik a féktávhoz, csak Webber ezt nem érzékeli. Azt a mindenit. De még mekkora szerencséje van, és itt már áll a fékem. Látod? Húzza is a féknyomot. Laci, Még annyi volt a kerekekbe, hogy valamit lassult. igen, de hozzáteszem, ha kijött volna Kovalainen mögül Webber, akkor se állt ott meg. Nem áll meg. Hát mekkora tempóval jött. I was defending and I think he ran into me. Igen. Belém rohant hátulról, azt értettem a végén, meg hogy próbáltam... Nem, ott az elejét nem értettem én se. Itt védekezni, nem akartam védekezni. Védekeztem. Hozzáteszem neked, belül volt a pályaporos részén, mármint Webber. Onnan ezzel a tempóval nem fordult. Nem. Webber nem lassított, Webber nem tudom mire számított. Nem érzékelt, lehet, hogy nem érzékelt, hogy már ott van a féktáv, annyira bent volt Kovalainen mögött. Nem látta, de hát ezt, hogy mondjam, ha nem látja, akkor is úgy érzékelnie kéne, hát emlékszik. Úgy nagyjából érzésből emlékszel, hogy mikor jön a kanyar. Igen. Az esetek 97,6%-ában ez a 2,4%, amikor nem érzékeli az ember, mert egyébként meg, hogy mondjam, tempóból érkezett meg, és úgy gondolta, hogy lehúz előle Kovalainen, ő meg féktávon beesik, azt majd elfordítja. Na, ezt benézte. Ez benézte, de hozzáteszem, borzalmas szerencséje van, még a fejen átfordulás után, ahogy lehet látni, hogy csúszik, mert mondom, én a gumifaltól féltem, mert az egy kicsit közelebb van, ez a tipikus drámai baleset, ilyen tempónál a lassulás tud szörnyű következményekkel járni, mert becsapódik, és ott millisekundumok alatt annyi gét kap. Itt van Kovalainen. Mutatja, igen. Tudod, mi volt a szerencséje? Webbernek egyébként, hogy 4 kerékre visszafordult az autó, és úgy csúszott a bukótérben, mert hogyha a fejtetőn csúszik, persze, akkor nem lassul. Nem lassul. Itt pedig lehet látni, hogy húzza a féknyomot a poros bukótéren. Még egyszer. Itt féktáv, bum. Hát ez benézte, ennyi. Fordulatszámért oda néz vissza. És az a mázli, hogy eszméletnél maradt, és ahogy földet ért a kerék, már állt a féken. Igen, ez nagyon nagy szerencse volt, hogy nem fejtetőn maradt az autó. Mert akkor
Akkor olyat lassul. Ja, és a gét is másképp kapja, mert fejjel lefele van. És úgy belecsapott. Hát persze. Nem, ez iszonyatosan Ez nagy szörnyen szerencséje volt. nézett ki. Hozzáteszem, egy pillanatra azért állt meg bennem az ütő, mert nagyon hasonlított a becsapódási dinamika a masszaféle hungaroringi esés becsapódási dinamikájához. Én annál a balesetnél is, ugyanis amikor a baleset élőben látható volt, azt nem lehetett látni. Schumacher megint kijön. Megint kijön Schumacher.